Na gyerekek, így kell magyarosítani. Bizonyos funkciók nem működnek, mint például az LV gomb a műszerfalon. Tökéletes munka, nem működik a kilowattjelző, nem működik a kilométer-óra menet közben, és a navigáción belül sem működik elég sok minden. Viszont van egy csomó háttér. Háttérképekből 1.666.000, kicsit fagyogott a rendszer, de valami jól néz ki. Úgyhogy gondoljátok meg, hogy kihez viszitek magyarosítani. Majdnem működik. Na, átkapcsolt. Szupi. Akkor azt hiszem, először gyárira húzunk mindent, és utána ismét megcsináljuk a kedves megrendelőnek a magyar nyelvet. Már meglátjuk. Na szóval, a kilométer-órát lássuk menet közben. Ennyit mutat. Óriási. Hát, köszi szépen. Na, fiúk és lányok, a következő helyzet, elkészült a Kuga hibrid. Végre működnek ezek a funkciógombok is, kapcsolókivilágítást. Az LV nagyon jó, illetve a funkcióválasztó, hogy ki hogyan szeretne vezetni, vezetési módok. Kapcsolom a világítást. Hát nézzük meg, hogy most mutat-e esetleg a kilométer-óra, és a többi funkció működik-e rendesen. Ahogy látom, igen. Szóval én mindenkinek azt mondom, hogy legyen óvatos, hogy kinél csináltatja ezeket a munkákat meg, mert egyre többen vagyunk a piacon, és egyre több hitvány dolgozik. Sziasztok!